12 pályamű érkezett, az interaktív állatbemutatót és a jégkorszak világát magába foglaló új épületkomplexum terveiről, melyek közül 5-öt díjazott vagy meg is vásárolt a pályázat kiírója. Az eredmény hirdetésen Gajdos László, az állatpark igazgatója elmondta, a tervek bírálatánál fontos szerepet játszott a fenntarthatóság, valamint az állattartás és a folyamatos látogatásra való alkalmasság is. A Modern Városok program keretén belül egy 3 milliárd forintos fejlesztési elképzelést támogatott a kormány. Amikor én kigondoltam, akkor azt álmodtam meg, hogy 20 ezer évet visszamegyünk az időben, bemutatjuk a jégkorszak mai élő állatait, illetve a múltat is, a úgynevezett élethű, életnagyságú animatronik bábukkal kezdünk, és azzal találkozik a vendég először, és majd amikor ezen a korabeli panoptikumon túljutott, akkor elértárul a mostani sarkok élővilága. Nos, a sarkvidéket, a dél és az északi sark különleges hangulatát megragadó építményt szerettünk volna létrehozni, és ehhez szükséges megfelelő állattartó helyeket, hiszen nagyon sok különleges állatot tart a Nyíregyházi Állatpark, és szeretett volna minél jobb körülményeket ezeknek biztosítani. A fő központi elem persze a jegesmedvék tenyészbázisa. A pályázatokat 2 napon keresztül vizsgálta a zsűri, mire döntés született a helyezettekről, valamint a külön díjazottakról. Veres István Nyíregyháza főépítésze a rendezvényen azt mondta, 3 csoportba lehetett sorolni a beérkezett pályaműveket. Az egyik része a pályázóknak azzal foglalkozott, hogy egy ilyen jelrendszerű, jelképszerű építményt, és nem is az épület, hanem szinte az első gondolatra beugrik, hogy ez valami jégvilágos bemutató hely lesz, tehát bemegyek, mert vagy szakadó szikla, vagy éppen egy jégtömb motivum, vagy egyéb más olyan ráutaló magatartás volt. A tervezők, vagyis hogy a pályázóknak a másik része pedig inkább visszavonult. Tehát azt mondta, hogy egy teljesen semleges hátteret fogok építeni, nem én vagyok itt a fontos, mint épület vagy építmény, hanem a bemutatandó állat, de ezt úgy vezeti be a rávezetővel, hogy már látszik, hogy itt nyilván állatokról lesz szó, és nem egy ilyen installált tablószerű valami bent az épületben. A harmadik pedig egy teljesen visszafogott, szinte csak épületben gondolkodott a környezetében, nem, mert nem az a fontos most éppen az állatparkban. Hát tulajdonképpen azt kell mondjam, hogy ez a 3 típusú épület volt. A pályaművek közül a 2 első helyezettet 4-4 millió forintért vásárolták meg, a többi díjazott pedig 1 és 2 millió forint közötti összeget nyert a bemutatott koncepció tervekkel.